hogy még. Tessenek figyelni, segítség a fizetítől. Nos, kérdés, hogy figyelni ezt a játékot ma este. Tessenek figyelni, jönnek a kérdések. Készen álltok? Mit akartok? Hangerő, fényekre, füstöl, fényekre, még több füstöl, én álltomok, pörgőfedő, könnyesen is, oké! Zsírégető szakaszba kapcsolom, figyelj! Pontosan tudják, hogy nem vagyunk mi állatok, szóval mindig hagyunk lehetőséget a pihenésre. Ez volt a jó hír. A rossz hír pedig az, hogy ez már véget is ér. Mert bár most is szükség lesz minden kézre. Hadd meg ezeket milyen magasra. És szükség lesz mindjárt mindenki torkára. Gyere, engessük meg fumától, figyelj! Annak lesz videó! Készüljetek fel a... Okay. Készüljetek fel! Segíts! Hát minden harcol! Hangerő! Fényekre! Füstöl! Fényekre! Még több füstöl! Én álltomok! Pörgőfedő! Hangerő! Van egy kedvencem, mindezek felett, mert hiszen már az óvodában megtanultuk, hogyha valamit együtt csinálunk, abban sokkal nagyobb erő van, igaz? De drága barátaim, mindazok, akik itt vanunk velünk ma este, tegyünk egy utolsó közös próbát. Emeljük olyan magasra a kezünket, amilyen magasra csak tudjuk. Nem egyszer magasabbra! És figyelj, nem tévedünk, ez már nem gyakorlat, életben megy, erre kezdünk, figyelj! Készüljetek fel! Készüljetek fel! Készüljetek fel! Készüljetek fel! 2:26-ban is! Eljön az idő! Nagyon most! 25! Annyi nekünk! Addig kívül a csőd! Sikításság! Sikítás be! És mit akartok? Hangerőt! Fényekre! Füstöl! Fényekre! Még több füstöl! Én álltomok! Pörgőfedő!